Második rész, második óra, importálás. Megint megnyitunk egy új prezit, és PowerPointból importálunk egy diasorozatot. Megint az előkészületet már elvégeztük, tehát szöveges és egyéb objektumokat csoportokba szerveztük. Természetesen, ha több szöveget külön sorokban szeretnénk megjeleníteni, akkor azt külön szövegdobozba raktuk. Megint kiválasztunk egy sablont. Egy szögletes zárójeles sablont, és rögtön meg is adjuk a címét a prezinknek. Importálás PowerPointból. Insert PowerPoint. Kiválasztjuk az importálandó fájlt. És a rendszerünk föltölti. Internet és számítógép erőforrás függő, hogy milyen gyorsan. Természetesen lehetne PDF-ből, illetve saját eddigi elkészített prezinkből is importálni. Beimportálta az összeset. Ugye én az egészet szeretném majd egybe látni, úgyhogy Insert All, és itt rögtön ki kell jelölni azt, hogy melyik típusát választjuk, mivel én ilyen szögletest választottam, ezért itt is szögletest választok. Szeretném megőrizni az elérési útját, illetve azt az elérési utat, amin a diákok végig mennek, és akkor az Insert gomb megnyomásával megtörténik a beimportálás. Itt rögtön az a célszerű, hogyha az egészet szépen átvisszük oda, ahol maga a felületünk van, és akkor ezek az Edit Path segítségével a régieket természetesen ki kell törölni, mert arra nem lesz szükségünk. Viszont ez már a miénk, erre szükség van. Most egy nagyon hosszadalmas munka következik, hiszen egyenként ezeket a szlájdokat meg kell csinálni. Nagyon sok átviteli problémánk van, például minden egyes szövegdoboznál egy plusz Entert berak az importálás, ami eléggé megnehezíti a dolgunkat. De sok eszköz segíti a munkánkat. Többek közt például ezt itt középre lehet igazítani, a prezi segítséggel egy ilyen függőleges szaggatott vonallal. Nem fogom végigcsinálni az összes szlájdon ezt, de minden esetre lehet látni, hogy nagyon-nagyon sziszi-fuszi munka, hiszen maga az importálás az ilyen egy sorba történik, és nem rakja be ebbe a kis négyzetbe. Ezt nem is fogom tovább folytatni, hanem megnézzük az elkészült formátumot, amelyik a kész importálás. Itt az előzőekben megtanult módon ugyanúgy létre kell hozni a csoportokat, hogy a szöveghez a képeket összeigazítsuk, és akkor nézzük meg, hogy néz ki
az a prezi, amelyiknél már kijavítottuk ezeket a hibákat. Prezentel, megint a billentyűzet segítségével fogom tovább küldeni a képeket. És akkor lehet látni, hogy működnek az animációk. És itt van a vége. Így nézett ki az importálás PowerPointból. Köszönöm a figyelmet!